Dombovár legújabb kortárs oktatói vehették át tanúsítványaikat a legutóbb megtartott kábítószerügyi egyeztető fórum alkalmával a közös önkormányzati hivatal újvári termében. A fórumot Németh Tíme elnök nyitotta meg, aki ismertette a napirendi pontokat, melyek között szerepelt a 2023-as év munkatervének meghatározása is. A drogprevenciós kortársoktatás fontos helyen szerepel a szervezeti munkában, ismertette Gábor Zoltán, rendőralezredes, a KEF társelnöke. Az ő tudását is, illetve az ő tudásukat is folyamatosan hallérozunk, szinten tartjuk, mindig az aktuális problémákkal, idén például az ELF-bárral kapcsolatos tudásanyagokat fejlesztettük. Azt gondolom, hogy ha dinamikusan változik ez a fajta igény, mint ahogy változik, és dinamikusan változik a tananyag is, akkor hatatosan tudjuk felvenni a versenyt azzal, ami ugye mindannyiunk ellenség, a kábítószer, illetve azokkal a függőségekkel, amik a gyerekek számára fontosak. A programban résztvevő diákok részéről nyitottságra és a tanfolyam iránti érdeklődésre van szükség. A fiatalok csoportos formában sajátítják el a kortárs segítői tevékenységhez szükséges kommunikációs, önismereti és szakmai ismereti alapokat, emellett a problémák hatékony kezelésével is foglalkoznak a képzés során, melyet nagyon hasznosnak találtak az oktatáson résztvevő diákok. Azért tartottam ezt fontosnak, mert jobban tudok beszélni így az emberekkel, és mindenféle lemérzet nélkül jobban tudok velük kommunikálni. És ez 10 óra volt. Az MMS Eszterházi Technikumából 8-an vehették át a kortárs oktatói tanúsítványt Dombováron.